Sziasztok! Január 15-e van, ami azt jelenti, hogy holnap, január 16-án megszűnik az ügyfélkapu. Nem kell megijedni, ez nem azt jelenti, hogy az online szolgáltatások szűnnek meg, ez csak annyit jelent, hogy egy újféle belépési mód lesz, illetve két újféle belépési mód lesz ezekhez az online szolgáltatásokhoz, tehát az ehhez való hozzáférés másképp fog működni egy picit. Eddig ugye az ügyfélkapunál csak egy felhasználónév jelszó kellett, az ügyfélkapu plusznál ott kelleni fog letölteni a telefonodra egy autentikátor applikációt, egy appot, majd megnézzük, hogy én melyiket javaslom, majd elmondom, és akkor abban fogsz egy 6 számjegyű számsort látni, azt be kell gépelni, és akkor tehát azt meg kell adni bejelentkezéskor, és akkor kész. Tehát felhasználónév jelszó, majd kérni fogja ezt az autentikátor abban ezt a történetet, és akkor utána beléptél, és kész. Ennyivel bonyolódik. Hát ez nem egy nagy történet, és a biztonság érdekében azt gondolom, hogy ez nagyon rendben van. És akkor van még a dápos lehetőség, ami ennél sokkal egyszerűbb, megmutat egy QR kódot az oldal, azt levilágítod a telefonoddal, amennyiben már előzőleg letöltötted rá a DAP alkalmazást, illetve ezt a digitális állampolgár alkalmazást, vagy applikációt, és egész egyszerűen csak levilágítod, és rányomsz a belépés gombra, és már be is léptél a felületre, az online szolgáltatásokat már is eléred. Ez egy nagyon egyszerű megoldás, hogy ebbe külön regisztrálni kell. Ezt egyébként hadd mondjam el, hogy mind meg tudod csinálni a kormány ablakoknál. Ezt például a DAP-ot én is ott csináltam meg, egész egyszerűen azért, mert amúgy is ott voltam, az igazolványomat kellett megújítani, és akkor kérdezte, hogy amúgy a DAP-ot nem akarom megcsinálni. Mondom, akkor már itt vagyok, akkor miért ne csináljuk? Csináljuk itt meg. Most szüttyögék van otthon, nem sokból tart az egész. Tehát egyáltalán nem sokból. És ugye az új igazolvánnyal meg tök jó, mert ott helyben van hozzá, nevezzük terminálnak, amivel tudod azonosítani magad, és egész egyszerűen akkor az új igazolvány, ami már csipes, egész egyszerűen megoldható a DAP, sokkal könnyebben tudod azonosítani magad. Úgyhogy én, amit most meg fogunk nézni a menetét az egész regisztrációnak, meg stb. Én ezt most látom először veletek együtt, elmondanám. Tehát ezt csak gyorsan átpörgettem, hogy azért lássam, hogy mit mutatok be nektek, tehát hogy ez jó lesz, és én most fogom először látni, tehát én nem így csináltam meg például a DAP-ot, az ügyfélkapu pluszt azt igen, de ahhoz se kell, nem kell különösebb semmi. Tehát egész egyszerűen, tehát nem is értem, hogy mit kilódnak vele egyesek, oké, értem, hogy nem egyforma az affinitásunk az ilyen technikai dolgokhoz, de a lényeg az, hogy tehát egész egyszerűen belépsz az ügyfélkaputba, és rámész, hogy ügyfélkapu pluszt akarsz, és visszad rendszer, mindent elmondja, minden ott van, hogy mit kell csinálni. Tehát nem gondolom, hogy ez egy óriási történet lenne, de megnézzük együtt mindjárt, jó, hogy hogyan és miként. Jó? Könyvelőkhöz külön fogok szólni, ők iszonyatosan ludasak ebbe az egész témába. Tehát, hogyha mindenképp akartok okolni valakiket, hogy kik miatt lett most ez az egész szar, mert ez az egész rendszer szar, akkor okoljátok a könyvelőket, el fogom mondani, hogy miért, és fogok szólni a könyvelőkhöz is, jó? Tehát nagyon meg fogják kapni tőlem, mint kollégától egyébként a magukét, úgyhogy én mondhatom nyugodtan, mert szakmám szerint én is könyvelő vagyok, úgyhogy én nyugodtan szíthatom a könyvelőket. Jó. Magyarországon katasztrófa egyébként, amit csinálnak. No, nyilván nem minden könyvelő, hála az égnek, hát nekem is van könyvelőm, teljesen elégedett vagyok vele, nem úgy, mint az előzővel, és akkor majd mindjárt mondom, hogy miért. Illetve végül is, már aztán vele is, de majd mondom hogy mi történt, jó? No, nézzük, Telexnek a cikkével kezdjük, megnézzük azt is, hogy milyen segítő dolgok vannak a neten, hol találsz egyébként segítséget, ha ez nem volna elég, amit én elmondok. Tehát itt van a Telex cikk, hamarosan megszűnik az ügyfélkapu, mutatjuk hogyan, stb. Olyan tudja használni. Rövid leírás az ügyfélkapuról, hogy mi volt eddig, és akkor itt van, hogy az ügyfélkapu beállítása, plusz az ügyfélkapu plusz beállítása, és akkor van az, hogy a DAP használata. Jó? Tehát egész egyszerűen pár sorban le van írva, hogy egymás után mik a lépések, hogyan kell ezt megoldani. Ugye itt nincsen ábrás magyarázat, tehát itt nem látott, talán ennyiből, aki vizuálisabb típus, annak ez így nehezebb lehet, mert nem tudja, hogy micsoda, meg stb. Csak szöveges leírás van, de be van linkelve ide 2 videó, ez official videó, tehát ezek a kormányzati YouTube-on vannak föl, YouTube csatornán, és akkor itt van utána a bejelentkezés, mert is le van írva, stb. Úgyhogy ezeket meg is fogjuk nézni, ezeket a videókat most mindjárt együtt,
Jó, és tök jó kapcsolódó kérdéseket is megválaszolnak itt a cikkben a Telexék, úgyhogy nagyon szuper ez a cikk, ezt ajánlom mindenkinek. Egyébként minden, amit megmutatok, mindennek itt fogod az URL-jét fönt látni, és ha nem felejtem el, ha elfelejtem, szóljatok rám kommentbe, ha nem felejtem el, elő van készítve, be fogom rakni ennek a videónak itt a leírásába, tehát lent meg fogod ezt találni, jó? Úgyhogy ott megvannak a videó alatt ezek a linkek, és akkor egyszerűen csak rá kell kattintani, és tök jó. Jó? Tehát nem kell innen a videóból kimásolgatni, de egyébként látható lesz itt az URL minden oldalnál. Jó, itt lesz a két videó, azt most még egy évre hagyjuk. Itt lesz a könyvelőknek a tájékoztató, jó? Ezt majd meg fogjuk nézni, amikor a könyvelőkhöz szólok. Azt mondja, hogy itt van a központi időpontfoglaló alkalmazás, ez arra van, hogyha a kormány ablakba el szeretné menni. Nem kell megijedni ettől, hogy holnaptól megszűnik ez a bejelentkezési történet, és ezért volt egy kicsit irreleváns, amikor nem tudom, valamelyik ellenzéki képviselő toporzékolt, hogy de mert az emberek meg szegények, meg igenis hosszabbítsák meg a határidőket, meg minden. Teljesen fölösleges, mert ugyanúgy fogod magad, elmész a kormányablakba, és mindent pikpak megcsinálsz. Hogyha ezt választod, akkor itt tudsz időpontot foglalni. Egy kis hacket hadd mondjak el, egy kis okosságot hadd mondjak el, ne foglaljál időpontot, menjél oda, és kérjél sorszámot. És sokkal hamarabb bekerülsz, mint hogyha időpontot foglalsz, most szólok. Mindig így csinálom. Nagyon fasza. Nem mindegy, melyik kormányablakba mész, a lényeg az, hogy itt tudsz időpontot foglalni, ha akarsz, de mondom, én nekem az a tapasztalatom, hogy ne foglaljál, menjél oda, és sorszámmal menjél be, hamarabb fogsz bekerülni, mint időponttal, nem vicc. Nem vicc. Láttam a saját szememmel, hogy az időpontosoknál mekkora csúszások vannak. Jó. Nézzük tovább. Ügyfélkapu pluszra az official szöveges segítség, ez a sugója az Ügyfélkapu Plusznak, azt itt találod meg, és a DAP mobil alkalmazás használatához itt találsz egy official kormányzati sugót. Tehát ez az official sugója magának az applikációnak, tehát itt van, hogy mit, hogyan és miként. És akkor itt van az ügyfélkapu belépés, az ügyfélkapu.gov.hu jól ismert címen, így néz ki. Nem tudom megmutatni nektek élesbe, hogy hogyan csináljátok a dolgokat, de egyébként nem is kell, mert rajta lesz a videón egy az egybe majd, amit megnézünk. Mert ugye nekem már rég meg van csinálva, tehát Isten igazából nekem már itt nem ajánlja föl azt, hogy csinálja meg stb. Tehát a lényeg az, hogy itt az ügyfélkapunál, itt rákattintasz arra, ez az első lépés, hogy az ügyfélkapuval egész egyszerűen belépsz, ahogy eddig. Ha még ma megcsinálod, meg lehet, hogy még holnap üzemelni fog, és szerintem már holnap utánra biztos, hogy lekapcsolják, illetve leveszik ezt a lehetőséget, valószínűleg tartom. Jó? Mivel már ugye az átállás akkor véget ér, hivatalosan, illetve nem, hivatalosan nem az átállás, bocsánat, pont magam hülyeséget beszélek, nem az átállás ér véget, hanem az ügyfélkapu szűnik meg 16. dátummal. Jó? Tehát mivel az megszűnik, ezért gondolom, hogy ezt le fogják venni holnap, vagy holnap után legkésőbb. Jó. De nézzük meg, hogy akkor, ha ma még megcsinálod, akkor mi a menete. Kezdjük el megnézni a sorrendben a videókat. Ugye első lépésben az Ügyfélkapu Plus nézzük meg. Tök jó, ha ezt is megcsinálod, legyen meg. Nem elég a DAP alkalmazás, mert hogyha valami történik a DAP applikációddal, akármi, abban az esetben Ügyfélkapu Plusszal még be tudsz lépni simán, úgyhogy, és ez semmi plusz nem jelent, az Authenticator app amúgy is jó, a telefonodon van, mert hallgassál rám, egyre több mindenhez fog kelleni, hidd el nekem. Nemzetközi szinten ez már rég megy, csak Magyarország a nemzetközi szinten ez mindig le van egy kissé maradva. Ám bátor, a digitalizálásban egészen jól állunk, azt kell mondjam, Európában egészen jól állunk. Én nagyon örülök neki. Nyilván akik laikusok, azok nem örülnek annyira, mert hát most ez megint már minek meg ugyanúgy fogalmatok nincs arról, akik így vélekedtek, hogy ez mennyire fontos és szükségszerű. Ezért azt látom, hogy egyszerűen csak fogadjátok el, jó? Hogy ez kell. Kávét feloldjuk, ami egyébként koffeinmentes kávé, feloldjuk egy kis vízzel. No. Azt mondja, hogy a DAP-nál ne felejtsük el elmondani, épp azért most jó előre mondom, hogy ugye egyrészt ugye Android 10-es a minimum, amin elfut a DAP applikáció, tehát azt kell, hogy fusson a telefonodon. Igen, tudom, probléma,
De gyerekek, kurva régi már az a rendszer. Tehát akinek nincs Android 10 a telefonján, annak nem tudom milyen telefonja van. Illetve akinek nyomógombos, meg mit tudom, sima, vagy mit nyomógombos. Tehát ez a nagyon régi típusú telefonja van csak, és nincsen okostelefonja, az most megszívta, igen. Ezzel is rászorítják az embereket, hogy legyen. Oké, ellopják az adataidat, oké, de gyerekek, ez elkerülhetetlen, ezzel nem tudsz mit csinálni, ne tegyél fel semmi olyat, amit nem akarsz, hogy ellopjanak, aztán csá. Ennyi a történet, tehát ezzel így tudsz védekezni. Ha annyira félsz tőle, akkor meg ne használj semmilyen digitális szolgáltatást, blattyogjál állandóan a kormányablakba, azt örüljél. Nem tudok mit mondani, tehát akkor analóg életet éljél, szíved joga. És itt van, na most elmondom ezt a DAP-val kapcsolatban előre, mert el fogom felejteni. Előre látom, hogy abban az esetben, ha elvész a telefonod, ettől függetlenül maga az applikáció külön védelemet élvez, ugye ott van, hogy app, illetve új lenyomat védi külön, és ugye nyilván, ha le van zárva a telefonod, akkor azt is, ami ugye tudjuk, hogy törhető, aki kicsit jártasabb ebben, informatikában jártas ember tudja, hogy ez törhető, tehát igazából az nem véd valójában, ahogy az új lenyomat is csak egy kényelmi funkció, az nem egy plusz biztonsági funkció, sőt, sokkal alacsonyabb biztonság, mint mondjuk egy jelszó, csak mondanám, de ezzel majd egy külön videóban foglalkozom, nem akarok ennyire most belemerülni a dolgokba, tudjátok, hogy én egy kicsit széles körülben tárgyalok mindent, ez a videó sem 2 perc lesz. Tehát nyilvánvalóan akinek rövid verziót akar, már elmondtam, hogy hol tud tájékozódni, nézzem meg a videókat, aztán ott lesz a link. Tehát a lényeg az, hogy itt kicsit részletesebben tárgyaljuk a témát. Tehát ha elvész az eszköz, akkor be tudsz jelentkezni a DAP-ba egy sima böngészővel, egy számítógépről, vagy ha van tableted, vagy bármilyen eszközöd még, ami megmaradt, vagy egy másik mobilod, bejelentkezel a böngészőben, a DAP-ba, és ott a mobilszám, születési dátum, stb. Megadásával, és itt le van írva, hogy majd az e-mailben érkező linkre rá kell kattintani, és akkor ezután új telefonra tudod regisztrálni az alkalmazást, és a régi törlődik. Tehát, ha bárki hozzáfér a mobilodhoz, mert mondjuk feltöri a mobilba valóban, ezt ugye rögtön meg kell csinálni, ha elveszett a mobilod. És jó, és nyilván nem úgy, hogy ott hagytad valahol, ahol, na még ha visszamész, akkor megkerülhet, ez nem 2 percen belül, de nyilván, amikor már nincs rá esély, vagy biztos, hogy ellopták, vagy akármi, abban a pillanatban ezt igyekezni kell megcsinálni. Jó? Tehát ne férjenek hozzá a DAP-odhoz. Jó, az ügyfélkapu plusz segítségével még nagyobb biztonságban vannak az adatok, tök így van, tök igaz. Ugye ez is a lényeg ennek az átállásnak, hogy biztonságosabb legyen. Jó, előfeltétel az, hogy a telefonodon telepítve legyen egy autentikátor applikáció, magyarul hitelesítő applikáció. Van a NIS-nek a sajátja, nem javaslom, Microsoftot egyáltalán nem javaslom, a Google hitelesítő azt törzs le, mert az jó lesz neked később mindenhová, és szükséged lesz rá később, higgyél nekem. Oké? A Google hitelesítő, hallgass rám. Itt most nem kell elmondanom a videó elején azt, hogy nem értek hozzá, mert történetesen könyvelő vagyok, történetesen informatikus vagyok, média azt talán itt nem játszik, úgyhogy gyakorlatilag nyugodtan hallgass rám, a Google hitelesítőt tudom ajánlani, hogy azt törzs le. Ha nem azt töltöd le, majd később magadra ves. Oké? Tehát a Google Authenticator néven találod meg a Google Play-ben, vagy az iPhone-on, tudom is én már mi van, ott is a Store-ban megtalálod, nem tudom most mi az aktuális neve, mert iPhone-on nem nyomulok, tudjátok. Na, menjünk tovább. Oké, hát ez bezzeg lassú. Na, következő van. Simán belépsz az ügyfélkapon, úgy, ahogy eddig. Elmész arra a címre, amit mutattam, ügyfélkapu.gov.hu vagy mi, de mutattam meg elvileg, benne is van lent a leírásban, bejelentkezésre rákattintasz. Jó, rákattintasz egyelőre az ügyfélkapura, beírod a felhasználó nevet, jelszót, és rákattintasz a bejelentkezésre nyilván. Puff. Bejelentkezés. Kész. Úgy, ahogy eddig. Eddig ugye semmi gond nincsen. De ezt mondom még ma, meg talán még holnap meg tudod tenni, mert utána valószínűleg leveszik ezt a lehetőséget. Nem biztos, de én szerintem leveszik, hiszen ha megszűnik az ügyfélkapu 16-án, az azt jelenti, hogy megszűnik az ügyfélkapu 16-án. Jó. Itt az ügyfélkapu plusz igénylése gomb lesz az izgalmas. Látjátok, rá is megy a kis kezecske. Ezt kell kiválasztani, amikor már beléptél. Jó. Bejön ez a felület, elolvasod, hogy mit ír. Itt is írja, hogy kell a Google hitelesítő,
és akkor kattints a tovább gombra az ügyfélkapu plusz beállításához. No, itt már legyen rajta a telefonodon a Google Authenticator, csak mondom. Mert következő lépésben már szükséged lesz rá, ne akkor kezd el töltögetni. Jó. Itt kapni fogsz a következő felületen egy QR kódot. Fogod magad, előveszed az a mobilodat, az Authenticator appal. Én már most Google Authenticatorról fogok beszélni, mert alap, hogy azt kell használni. Tehát a Google Authenticator appot előveszed, és itt, ahogy írja is, az eszközpárosításhoz olvassa be a felületen látható kódot a mobil készülékére telepített hitelesítő alkalmazás segítségével. Tehát fogod magad, elindítod a Google Authenticatort, minő meglepetés, itt mutatja is, elindítod, majd itt alul látsz egy plusz jelet, azaz hozzá akarsz adni valamit, ráböksz, majd bejön egy QR kód, már várjunk, hogy itt megnézem, hogy dolgozták föl, mert nekem ez gyanús, hogy ez ugye nem így van. Jó, ezt itt animációval oldották meg, tehát nem ez jön be, akkor még jó is, hogy én itt magyarázatot fűzök, most visszatekertem. Tehát nem ez fog bejönni, hanem az fel fogja ajánlani az applikáció, ezt most itt elcseszték, mert ezt nem a valóságot mutatják, hanem tettek ide, tehát lefették egy képpel gyakorlatilag. Kvázi imitálták azt, hogy beolvasta a QR kódot. Jó, mindegy, de le van írva, hogy olvasd be a QR kódot, tehát elvileg ők leírták, csak jó lett volna, ha már mutogatják. Hát gondolom hosszú volt, meg a fene tudja, meg lehet, hogy olyat mutattak volna, amit nem lett volna szabad, vagy nem tudom miért oldották így meg. A lényeg az, most ez mindegy is, hogy neked itt fel fogja ajánlani azt, hogy azt hiszem új QR kód, vagy QR kód bevitele, vagy QR kód, mindegy, ahol QR kódot látsz, arra bökjél rá. Na most ott lesz egy olyan, hogy utána engedélyezned kell az applikációnak, ennek a Google Authenticator applikációnak, hogy hozzáférjen a kamerádhoz. Egyszerűen kattints rá, vagy bökjél rá, hogy engedélyezem, meg mit tudom én, és akkor meg fogja kérdezni, hogy most csak most engedélyezed, vagy mindig, amikor fut ez az applikáció, ezt te eldöntheted szabadon, vagy pedig mindig engedélyezed, ráböksz arra, hogy csak most mondjuk, vagy ráböksz arra, hogy mindig, amikor fut ez az applikáció, erre nem lesz egyébként szükséged, erre csak akkor van szükséged, hogy a kamerához hozzáférjen, ha majd új QR kódot akarsz hozzáadni. Jó? Tehát elég azt nyomnod, hogy csak most. Rányomsz a csak mostra, elkezd működni a kamera, bejön a kis kereted, ami mutatja, hogy QR kódot olvasna be, és akkor bejön az is valóban, hogy tehát kézzel is beírhatod a kódot, erre lehetőséged van, most ezt hagyjuk egy picit. Lényeg az, hogy beolvasod a QR kódot. Amikor beolvastad a QR kódot, egyébként a kézi bevitelnél az oldalon, ahonnan olvasod be a QR kódot, ott el tudod állítani, hogy ne QR kódot mutasson, hanem kódot mutasson, és akkor a kézi adatbevitelnél ott az bepötyögöd. Nem javaslom, hülyeség. Csak ha esetleg rossz a kamerája, valami baja van a kamerának a telefonodban, és nem tudja beolvasni valamilyen a QR kódot, hibázik, nem tudom, akkor kézzel is be tudod vinni, oké, csak hogy tud. Na most beolvastad a QR kódot, akkor történik ez, amit most mutat. Itt megjelenik ez. Tehát ráadásul nem is ez, tehát ez teljesen rossz ez az animáció, nem így néz ki az egész. Vagy nem tudom, hogy ez most iPhone akar lenni? Fogalmam nincs, ez valószínűleg egy iPhone talán. Én nem ismerem meg az iPhone-okat, megmondom őszintén, meg az androidos mobilokat se. De a lényeg az, hogy hát ez nem egészen így néz ki. Ez csak egy animáció, szerintem ezt ők készítették, ez ilyen prezentációszerű. A lényeg az, hogy ott megjelenik egy sor, ahol majd látod, hogy ez az a kód, amit ott látsz alatta, ez, ami itt van, ez jó, ez egy 6 számjegyű kód lesz. A kód az mihez tartozik? Mert ugye sok mindent hozzáadhatsz te az autentikátorhoz, nem fogod tudni, hogyha nincs odaírva egyébként, hogy az most melyiknek a kódja. És akkor majd ott ki kell keresni a listában, ha már sok minden hozzá lesz adva később, más helyek, ahová azzal jelentkezel be az autentikátor appal, akkor majd ki kell belőle keresni, hogy melyik az, tehát hogy melyik az, ahová éppen be akarsz lépni. És azt fogod látni, hogy egyébként jobb oldalon, nem bal oldalon, ott megy körbe egy ilyen kis szelet,
szeletke, az azt jelenti, az 1 perc alatt fog teljesen körbeírni. Az azt jelenti, hogy az a kód, amit ott látsz, az 1 percig él. Na most itt is van egy kis hack, itt is van egy kis okosság, ebbe is van egy kis okosság. Ha már a körszert azt látod, hogy nagyon a végén van, akkor ne kapkodjál. Hagyd a pitlibe azt a kódot, amit éppen kiírt, hanem szépen várd meg, amíg lejár a kör, teljesen lejár az idő, az 1 perc, és új perc kezdődik egy új kóddal. Ugyanis 1 percenként frissíti ezt a kódot, másik kódot fog adni. Ugyanis a belépési felület és ez az Authenticator app, ez szinkronban működik, és hogyha a kódot elkezded bepötyögni, de közben lejár a mobilon ez az 1 perc, lemegy a kör, akkor te már akkor nem fogja a belépési felület elfogadni a kódot, akkor te már elkéstél. Oké? Okay? Tehát próbáld meg, minél inkább az elején legyen ez a kör még, akkor még friss a kód, akkor bőven van időt bepötyögni. Jó, tehát ez egy olyan hasznos info, amit látod például, nem fognak itt neked elmagyarázni, pedig szükséged lesz rá, mert ha te még soha büdös életben nem használtál Authenticator appot, egyébként kéne, elmondanám, már nagyon sok mindenethez kéne egyébként, a Google e-mailthetől kezdve hozzáféréshez, komplet Google fiók hozzáféréshez is kéne egyébként, ha nem, akkor az nagy hiba. Tehát a legjobb egyébként, ha most ezt elfogadott tőlem ezt a tanácsot, hogy azt is szépen ad hozzá. Tehát és itt ugye a Gmail-től kezdve mindenféle Google szolgáltatásról beszélek, ami a Google fiókodban van. A Google fiókodat is ad hozzá ez a Google Authenticator apphoz, ugyanezzel a módszerrel egyébként, mint ahogy ezt csinálod, és azt is védjed vele, legyen kétlépéses. Ezt úgy hívják, hogy 2FA, tehát kétlépéses azonosítás, ugye magyarul, ez, tehát kétfaktoros azonosítás pontosabban, és ez sokkal nagyobb védelmet ad, mint hogyha csak simán jelszóval és felhasználó névvel véded a dolgaidat, mert gondolj bele, hogy azokat simán le lehet lesni, keylogger van a gépeden, stb. Azt simán el lehet lopni, nagyon egyszerűen. Viszont ugye az applikáció az csak a te telefonodban van benne, és csak azt az egyet fogja elfogadni. Ezt jó tudni. Én ezt direkt teszteltem, tehát hiába tehát amivel beregisztrálsz, arról a készülékről, tehát a készüléket is beregisztrálja. Tehát ha jól van megcsinálva az a rendszer, egyébként van, ahol nincs jól megcsinálva a régebbi rendszereknél, de az újabbaknál már mind úgy van, hogy magát a készüléket is regisztrálja, és ahogy mondtam, ha elvész a készülék, akkor az új beregisztrálásával a régit törli. Tehát a régiről nem fog tudni senki bejelentkezni. Jó? No, hasznos infók eddig, vagy hasznos plusz infók eddig, mert itt majd látunk menjünk tovább hasznos infók terén. Tehát beírod a kódot ide, beírod az ügyfélkapus jelszavadat, azt, amit egyébként a normál ügyfélkapuhoz használsz, és most már ugye nem felhasználó név kell meg ilyenek, hanem beírod a mobil alkalmazásban kapott azonosítódat, tehát ezt, amit láttál, ezt a kódot. Ez nagyon fontos a következő képernyő, ugyanis itt kapsz egy törlőkódot, ez borzasztóan fontos, ez vész esetére kell, ments el a rendszer által generált törlőkódot, amellyel mobileszköze elvesztés esetén törölheti a kétlépcsős azonosítást. Fontos tudni, hogy nem csak a mobileszközöd elvesztése esetén, hanem amennyiben ugye vagy elromlik, vagy egész egyszerűen mobil cserélsz. Tehát erre mindenhogy szükséged lesz, mindenképpen szükséged lesz, ezt tessék elmenteni. Mert máskülönben nem fogod tudni az új készülékeden használni vagy belépni az ügyfélkapuba, használni az Authenticator appot a belépéshez. Nem fogod tudni. Jó? Törlőkód mentése. Ilyenkor itt nem mutatják, de valószínűleg feljön egy tallózó ablak, ahol meg tudod mutatni, hogy hova mentse el a törlőkódot. Itt emlékeim szerint nekem egy sima TXT-be mentette. Egy sima TXT-be ez a számsor van, és semmi több. De amit javaslok, nagyon fontos, hogy egyrészt több helyre mentsd el, az minimum, hogy több helyre mented el, nem egy helyre, mert ha tönkre megy a Winchester, az SSD-t, bármi, akkor annak annyi, és akkor odavész az egész történet, megint az lesz, hogy nem tudod törölni. No, a másik, hogy képernyőképbe is mentsd el. Ezt az egészet akár. Print screen billentyűt megnyomod, és akkor utána mondjuk a Paint-et vagy bármit előhozol, és megnyomod a Ctrl-V-t, amivel beilleszted. Tehát vagy egy Photoshopot, hogyha annyira menő vagy, hogy van Photoshopod, akkor bárhová beilleszted ezt a képernyőt, és elmented képként. Jó? Ez nagyon fontos, hogy legyen meg képként is, biztos, ami biztos. Jó?
És ezt az egészet mentsd el máshová is. Jó. Ki kell pipálni, hogy gondoskodtál a törlőkód mentéséről, majd a befejezésre kattintasz. És már is aktiválódik a szolgáltatásod. Jó? Ki is írja, hogy sikeresen aktiváltad. Jó? Menjünk tovább. Most megnézzük a belépést, hogy hogyan kell Ügyfélkapu Plusszal belépni. Rém egyszerű. Bejelentkezésre kattintasz, most már nem az ügyfélkaput választod ki, ami egyébként mondom holnap után meg is szűnik, hanem kiválasztod az Ügyfélkapu Pluszt. Jó? Ugyanúgy megvan a felhasználónév jelszó, már elvileg mentette is a böngészőt, de ha nem, akkor add meg. Majd bejelentkezésre kattintasz, amit megint nem mutatnak valami oknál fogva, számomra ez rejtély, hogy lehet így egy tutoriált csinálni, mindegy, ez nagyon gagyi. A bejelentkezés, és a következő, tehát ugye bejelentkezésre kattintasz, majd a következő képernyőn már kéri azt az azonosítót, amihez előveszed a telefont, Google Authenticator appot megnézed, figyeled, hogy a kör ne járjon a végén nagyon, ugye, ha több cuccod van már benne, akkor kiválasztod a megfelelőt, ez fontos, meg is el szoktam tévedni, mert annyi van benne. Hát ugye én kriptózok, meg minden nyavaja, tudjátok, és nagyon sok minden van benne, tehát tőzsdék, meg minden nyavaja, és nagyon sok minden van benne. Figyelj oda, hogy a jó kódot nézd meg, mert azért azt hiszem talán nem tudom, tehát azért egy pár rossz próbálkozás után mehetsz a lecsóba, tehát nyilván letilt egy napra, vagy ki tudja mennyire. A lényeg az, hogy ide beírod azt a számsort, amit találsz az autentikátor abban. Ugye le is írják. És akkor nyilván belépésre kattintasz, azt se látni itt rendesen. Ez már sikeres belépés, kész vagy. Oké? Okay? És akkor egész egyszerűen ott az Ügyfélkapu Plusz beállításoknál még további beállításokat tudsz egyébként eszközölni, hogyha nagyon szeretnél. És akkor ennyi. Jó? És akkor tulajdonképp ezzel végeztünk is, ezt kivégeztük. No, ha ennél egyszerűbben akarsz bejelentkezni, akkor itt van neked a DAP, azaz a digitális állampolgár, vagy állampolgárság alkalmazás, vagy applikáció. Itt már ilyen csodálatos feliratok is vannak, hogy az ügyintézés még sosem volt ennyire egyszerű. Ugye ezt azzal kvázi reklámozzák, vagy azzal promózzák, hogy ugye ez az egyszerűsége miatt, tehát innentől kezdve borzasztó egyszerű a belépés. Na nézzük, hogy ez hogyan működik itt a dolog, hogy hogyan tudsz ebbe regisztrálni, és egyáltalán. Jó. Tehát ugye le tudod tölteni. Először is töltsd le a mobilodra a digitális állampolgár, vagy állampolgár alkalmazást, töltsd le a mobilodra, megint Google Play-ben fönn van, illetve az iPhone-nak is a megfelelő sztorjában megtalálod. Jó? Egyébként ez azért is jó, igen, mert már a mobilon is elérhet. Tehát igen, egyébként ebben az applikációban is vannak szolgáltatások, amiket már elérsz, tehát nem feltétlenül az online felületre kell vele belépni, és nem csak arra jó, hanem arra is jó, hogy ezen belül az applikáción belül is elérsz egy pár dolgot. Én ezeket nem nagyon nézegettem, én mobilon nem szeretek intézni semmit. Kivétel az átutalás. Tehát a banki átutalás nagyon jó, nagyon könnyű, nagyon gyors onnan. Én sokkal jobban szeretem használni, mint az online felületet, de egyébként minden számítógépet használok, egész nap előtte vagyok, nekem ez nem probléma. Jó. Apple Google alkalmazás boltjából letölthető, ők is ezt mondják. Tessék, App Store-nak hívják. Jó, több módon lehet regisztrálni, kormányablakba elbattyogsz, gyerekek 2 perc alatt megcsinálják, ő is azt írja néhány perc, követni az ügyintéző utasítását, ő mond mindent, hogy mit csináljál, egy apró probléma van, ide szerintem ma meg holnap nem fogsz tudni bejutni, mert konkrétan hatalmas újságcikkek vannak arról, hogy mekkora túlterhelés van emiatt, hogy mindenki utolsó pillanatra hagyta, hogy majd elmegyek úgyis a kormányablakba. Nyilván rajtam kívül nincsen más, tehát csak én akarom ezt megcsinálni, tehát az okos magyar, tehát ez megint egy olyan, én nem tudom komolyan, hogy a külföldön mi van, de hogy a magyaroknál nálunk ugyanez van. Tehát ezt mondtam is nektek, digitalizálással foglalkozom, karácsonykor minden hülye 2 nappal karácsony előtt, hoz nekem ide 40 kazettát, meg 10 kazettát, hogy akkor őnek ez karácsonyra kéne. És nyilván csak ő van. Tehát nyilván nincsen más, nincs előtte más. Nincs ő előtte nincsen más. De sürgősséget azt nem akar fizetni, nem akar sürgősséget fizetni, de ez legyen kész tegnapra, és nyilván karácsonyra ők ezt már, értitek? És döbbenetes. Tehát, hogy mennyire egy hülye nép ez, azt nem tudom elmondani. Tehát idióták gyülekezete. Tovább. Minden videóban el fogom mondani, gyerekek, mert mindegyik ilyen új nézőpontot világít meg, hogy ebből a nézőpontból is hülyék. Tehát
tehát meglátjátok, hogy mennyi hülye van, tehát, és mindenféle nézőpontból megvizsgáljuk, ugye, mondtam már a közlekedésben, stb., tehát ugye, amikor autót vezetek, stb., és vannak a felvételek, ott is lehet látni, csak sokszor ki kell vágnom, mert értelmetlen úgy, hogy nem látjátok a szitut, mindegy, de az élet különböző aspektusaiban megnézzük, hogy igen, roppant hülye a magyar. Az, hogy nemzetközi szinten is iszonyatosan hűlnek, azt tudom, de hogy ott mi van, azt nem érzem a saját bőrömön, ezt meg sajnos igen. Tehát iszonyatosan hűl a magyar, és ez borzasztó nagy probléma. Ne felejtsük el magunkkal vinni az okostelefonunkat, ez ugye fontos, mert ott is ugyanúgy kell a DAP applikáció, tehát nyilván szükséged lesz rá. Ott helyben letöltöd, legjobb, ha már otthon letöltöd mondjuk wifi-vel, mert franc tudja, hogy ott milyen lesz bár hogyha nem lesz net, akkor amúgy is probléma. Nem tudom, nekem működött, hál' Istennek én ott töltöttem le, de ugye csak mit tudom én 4G tudom mobilod, akkor lassú, meg minden, meg ott lehet, hogy csak 4G elérhetőség lesz, mindegy. Legjobb, ha már egyébként már otthon letöltöd és kész, és már úgy mész oda. Otthon wifi-vel letöltöd mondjuk, és akkor úgy mész oda, és akkor ha csak 4G van, akkor sincs gond, mert arra, hogy működjön, arra bőven elég a 4G, de ott a letöltés meg minden sokáig tarthat, de egyébként ha elkezded az elején, akkor úgyis még az ügyintéző töltöget, meg minden, meg ugye úgyis kell ki ezeket az igazolványt, meg minden, igen, és ugye mobil internet szükséges. Jó. 2021. június 23-tól csipesek az igazolványok, személyigazolványok, úgyhogy zseniális. Ott tudod használni, mondom, van egy kártyaolvasó, terminál, és akkor azba csak berakod, és akkor pikpak azonosítva vagy, nem kell szarakodni semmi mással. Hát otthonra az olvasó nem olcsó mulatság, és tök fölösleges megvenni, szóval Isten igazából, meg főleg gondolom, hogy a DAP-ban már benne vagy, mert hogy az mindent helyettesít. Tehát a DAP az elvileg, ha például a rendőr igazoltat, akkor is azt is helyettesíti, ha nincs az igazolvány, semmi gond, mert elvileg talán még az EU-ban is, ha minden igaz, nem csak Magyarországon, el kell, hogy fogadják. Emlékeim szerint, na ezért nem vállalok felelősséget, ennek utána kell néznetek. Ezt csak érdekességképp mondom, hogy ez nagyon jó, ha így van. Én azt olvastam, hogy így van. Oké? Okay? Jó, és akkor itt van, hogy az elazonosítás funkcióra letöltés után elindítod, rákattintasz az elazonosítására, és az elszemélyi kártyát az eszköz hátoldalhoz tartod egész egyszerűen, tehát azt az igazolványt, ami csipes, 2021 után kiállított igazolvány. Jó. És ja igen, és kaptál egy plastikkártyát, igen, azon van egy PIN kód, mikor kiküldik az, hogy mehetsz az igazolványodért, ahhoz kapsz mindig egy PIN kódot, kártyát. Tehát kapsz egy ilyen nyomtatványt, amire rá van ragasztva egy kártya. Azt el kell raknod azt a PIN kódot ahhoz, hogy ahol majd ezt kérik egy ilyen extra plusz kiegészítő azonosítóként, akkor azt kell beírnod. Jó? Tehát azt kell megadnod. Nyilván elég, ha ezt a PIN kódot, nem tudom, megjegyzed, ha meg tudod jegyezni, vagy elrakod valahová, mobilodba akár beírod valahová, úgyhogy ne tudja senki, hogy ez mihez tartozik. Tehát ne fűzzél hozzá megjegyzést. Csak egyszerűen úgy mentsd el, hogyha véletlenül valaki meglátja, akkor ne tudja, hogy ezt hol tudja használni, jó? Ha már mindenképp el kell mentened. Jó. Itt megint, mint az állat, olyan gyors az egész. Borzasztó. Itt nem tudok nektek segíteni. Őszinte leszek. Tehát ebben nem igazán tudok nektek segíteni, hogy ezt az animációból mi valóság, meg mi nem, meg hogy itt mit kell esetleg még pluszból, vagy mit nem, úgy, mint ugye az előbb tudtam az Ügyfélkapu Plusznál, mert én ezt nem így csináltam, illetve nem emlékszem rá. Tehát így csináltam, de mondom, én a kormányablakban csináltam, nem a telefonnal, meg mit tudom én, nem azzal olvastattam be, és a többi, és tehát hanem ott a kártyaolvasóval, és akkor más volt az egész. És ugye a PIN kódom se volt még, mert azt postán kapott később, mert ugye én az igazolványomat ott akkor csináltattam az újat helybe. Tehát az volt csipes. Előző nem volt csipes. Tehát azt nem tudtam használni ehhez, jó? Tehát ugye mindegy, aktiváltad a kártyádat, igen, itt elég egyértelmű. Itt egy saját, ez fontos, hogy ez a te saját jelszavad, tehát ezt te állítod be. Jó? Tehát ez nem PIN kód, ezt nem ők adják meg, ez az, amit te nem mondok ilyet, hogy szoktál használni, mert lehetőleg nyilván
az a szakmai tanácsom, hogy ne azt állítsd be, amit szoktál használni, mindenhez használj más kódot, de nyilván azt fogod beállítani, amit szoktál használni, mert Isten igazából ki a fene emlékszik már ennyi kódra, ki tud megjegyezni ennyi mindent logikus módon, 6 számjegyű jelszót beállítasz, meg kell ismételni megerősítésként, ez az, amit ezt te állítod be, oké? Okay? Tehát itt az a lényeg, ez bármit beírhatsz, bármit. 6 számjegynek kell lennie. Oké. Okay. Egy az egybe be is jelentkeztél. Oké. Okay. És akkor itt van, hogy hol akarsz regisztrálni. Itt ugye, nekem is ugye nyilván rá kellett menni, hogy kormányablakban. És akkor itt van, regisztrálj egyszerűen, képen ezt a személyi igazolványos módot, és akkor itt volt menjünk vissza, ez rettenetes ez a sebesség, gyerekek. Tehát itt vannak a lehetőségek, hogy lefotózod az eszemédet, nem kell megijedni. Én értem, hogy ez milyen már, hogy úristen, le kell fotóznod a személyigazolványodat. Ez egy nemzetközileg maximálisan elfogadott, tehát a maximális, most magánszemély kategóriában ez a maximum, a maximális biztonság, ez, hogy be tudjanak téged azonosítani, ugye a terrorizmus elleni védelem és stb. Minden hülyeség benne van, ami mondjuk nem hülyeség, de nyilvánvalóan mindenfélevel meg lehet magyarázni, de a lényeg az, hogy ezek a lehetőségeid vannak, tehát, hogy vagy lefotózod a szemét, ezt egyébként mondom, teljesen elfogadott, illetve ez nem vagylagos, bocsánat, ezek a lépések, tehát elsőként lefotózod, aztán megadod azt a PIN kódot, amit említettem az előbb, hogy azon a pluszkártyán kaptad meg, illetve az NFC-vel beolvasod az elszemélyit. Jó? Ezt le is írja itt szövegesen. Hát itt nagyjából stimmel az animáció, de mindig az van, hogy a DAP-nak is külön engedélyezned kell, nem, ugyanúgy az Authenticator appnál, ugyanúgy majd itt is engedélyezned kell a kamerát. Ja, itt már kitérnek rá, de ez ugyanígy van az Authenticator applikációnál és a Google-nél. Jó? Tehát itt használatot engedélyezned kell, tehát kattints az engedélyezésre, itt már jól megcsinálták. Itt már jól is mutatják, nagyon jó, hát ezt már a valóságot mutatják végre. Ez jobban meg van csinálva ez a videó. Az elszemély PIN kód, ezt mondtam, hogy hol találod meg. Jó, itt hozzáérinted, a csipes igazolványt fontos, a régit hiába érintgetett, tehát 2021, mit írt, januárjától, vagy így valahogy, azóta van ilyen, ha előtte lett kiállítva a személyt, hiába érintgeted, ez itt nem fog működni, jó? Egyébként megint egy kis hack, megszakítsam videót, és kurva halkan mondom, suttogva. Én a helyetben megnézném, hogy milyen okokra hivatkozva lehet csináltatni csipes tehát egy új személyi igazolványt, és a helyetben én megcsináltatnám. És itt most kacsintok, nem tudom mennyire látszik a szemüvegtől, hogy egy jókorát kacsintok. Érted? Csináltass új személyét. Én azt tudom mondani. Hidd el. Jó lesz. No, kattintsuk a továbbra, NFC chip, ugye ja, és bocsánat, ehhez be kell kapcsolnod az NFC chipet, amennyiben mondjuk nem szoktál telefonoddal fizetni, vagy alapápodban nincs bekapcsolva neked, mert energiatakarékosság, vagy bármi egyéb okból, hogy ne lopják el az adataidat, vagy ilyesmi, kikapcsolva tartod, akkor be kell kapcsolni. Nyilván ezelőtt. Tehát lehúzod föntről, androidos telefonon mondom, mert nekem az van, lehúzod föntről a képernyőt, bekapcsolod az NFC-t, és utána vissza föl, és így. Hát igen, közben nem mozgasd a telefont, csak nagyon közel, hozzá kell érinteni a kártyát, úgy, ahogy egyébként, hát szinte. Jó, rendben. Oké. Tehát innentől kezdve regisztrálva vagy, és innentől kezdve nyomod a beállításokat. Igen. Jó, születési dátum, e-mail cím, és akkor jönni fog egy kód, elküldik e-mailben arra az e-mail címre, amit te megadtál, tehát fontos, hogy ahhoz az e-mailhez te hozzáférjél. Amennyiben a telefonodon van, nyilvánvalóan ne nyomd ki teljesen ezt az alkalmazást, hanem csak az ablakválasztóval menjél át, ha már meg van nyitva mondjuk a Gmailt, már legtöbben azért azt használják, hogy egész egyszerűen a középső gomba menjél ki az alapképernyőre, és akkor ott nézd meg, hogy mi érkezett az e-mailedre, ha pedig számítógépen nyomod az e-mailt, akkor nyilván ott megnézed, és akkor egyszerűen azt a kódot itt megadod a DAP megerősítő kódnál.
Itt megadod a mobilszámodat. Én szerintem lényeges, hogy azt add meg, ami van az applikáció. Tehát ha több mobilod is van, akkor lehetőleg ezt add meg. Itt szintén az van, hogy beérkezik egy üzenet, akkor azt megint le kell húzni, stb. Ne nyomd ki az applikációt, megnézed a kódot, visszahúzod, beírod. Ja, csak magyar telefonszámokkal működik, fontos. Tehát magyar szolgáltatóknak a számaival. Jó? Nézzétek meg, hogy hányféle szintű hitelesítés van. Nézzétek meg, és ez már a regisztrációt követő hitelesítés. Tehát nézzétek meg, hogy milyen iszonyatosan, hány szinten próbálja megerősíteni azt, hogy biztosan te vagy az. Tehát, hogy fixen, tuti 100%-ra nem lehet más. Tehát az e-mailed az egy nagyon erős egyébként, mert az e-mailhez hozzáférnek, akkor nagyjából az életedhez férnek hozzá ma már. Tehát az e-mailed az egy nagyon erős. Nek számít olyannyira, hogy az egyik legforróbb adat egyébként az EU-ban, az e-mail egyedi azonosításra alkalmas. Tehát magyarul az e-maileddel tudod magad online azonosítani, ezért is van, hogy a belépési felületeken, akár kormány szinten, vagy bármilyen nemzetközi szinten az e-mail a mérvadó. Mert ezek egyediek. Tehát ugye egyedi az e-mail címet, abból nem lehet még egy ugyanolyan. Jó? Legfeljebb, ha nem veszed észre, vagy egy alsó vonás van, vagy ilyesmi, és a csalások így szoktak működni, oké. De kérheted a kódot, a megerősítő kódot a családtag, barátunk magyar mobil számára is. Én mondom, azt javaslom, hogy sajátodra kérd. Jó. És akkor innentől kezdve kész. Ennek is vége van. Jó? Tehát ennyi nagyjából a történet, és akkor arra már nem tér ki sajnos, amit nem értek, azt már nem mutatja meg a bejelentkezést, hogy jó, mondjuk így, és itt le van írva a bejelentkezés, tehát igazából ennyire egyszerű. Nézzétek meg, ugye itt ez a hivatalos súgója, azt, hogy számítógép, laptopon, tableten, elindítod az alkalmazást, megjelenik egy QR kód a felületen, tehát ugye itt most rosszul van leírva. Ja nem, ja, igen, igen, nem értelmesen van leírva. Az ügyfélkapun érti ezt, hogy a bejelentkezésen kattints erre a gombra, ezt az ügyfélkapun. Tehát, hogy te a DAP-pal akarsz bejelentkezni, megjelenik ott ennek hatására megjelenik egy QR kód, megnyitod a mobiltelefonon a DAP applikációt, és kiválasztod azt, hogy QR belépés, és utána egyszerűen csak lefotózod a QR kódot, beolvasod, és már is bent vagy. Jó? Tehát ez a legegyszerűbb, leggyorsabb belépés. Nincs ennél gyorsabb és egyszerűbb. Azért, mert a DAP az téged egész egyértelműen beazonosít. Nincs szükséged más egyéb beazonosításra. Nézzük, mi mindent váltottuk ki ezzel a DAP applikációval, ennek az alkalmazásával. Ugye kiváltottuk a felhasználónév beírkálását, kiváltottuk a jelszó beírkálását, és kiváltottuk az Ügyfélkapu Plusnál már kötelező Google Authenticator kódnak a beírását. Tehát gyakorlatilag ezt a folyamatot váltottuk ki azzal, hogy egész egyszerűen csak levilágítunk egy QR kódot, és már is beazonosít minket a rendszer, és már is hozzáférünk a ügyfélkapunkhoz, illetve az online szolgáltatásokhoz, kormányzati szolgáltatásokhoz. Tehát én azt gondolom, hogy ez mindenképpen egy hasznos és jó dolog. Mondom, igen, ellopják az adataidat, igen, ehhez hozzá kell szokni a digitális világban, vagy igen, itt sokkal könnyebb minden, sokkal könnyebben lopják el, sokkal könnyebb ez, sokkal könnyebb az. Viszont ezzel nem érdemes ágálni, amit most itt folyik. Butaság ezzel ágálni, illetve tájékozatlanság, mert ez igenis nemzetközi szinten is, ez így teljesen rendben lévő dolog. Jó, tehát igen, bele lehet kötni, mint mindenben, főleg a digitális világban, meg az online világban minden szarba be lehet kötni, mindennek van hátulütője, de mondom, ezzel együtt kell élni, ezzel nem tudsz úgysem mit csinálni, akkor meg legalább már legyen így. Na és akkor nézzük, hogy mitől olyan biztonságos, vagy mitől olyan jó ez a módszer, vagy hogy tehát mi az, ami miatt erre szükség volt, ez egyébként benne van, ez is a Telex cikkében talán, erre a kérdésre is válaszolnak valamilyen módon, de ugye ott nem fejtik ki részletesen, ellenben itt a tájékoztató könyvelőknek és adószakértők az ügyfélkapu kivezetéséről című kis nyomtatványban
ez bizony benne van, ugye, és mondtam talán az elején, hogy a könyvelők a ludasak ebbe a történetbe leginkább, mert hogy az történt, amikor például az előző könyvelőmet felfogadtam, ugye a vállalkozásba, hogy könyveljem, elkezdi nekem mondani, hogy akkor hogy ugye mikre van szükség, ugye illetve e-mailben kommunikáltunk, hogy mikre van szükség. És akkor írja nekem, hogy hát akkor küldjem el az ügyfélkapu bejelentkezésemhez az összes adatot, felhasználom egy jelszót, küldjem el az adó, de hogy is a bankszámlámhoz, az online felülethez, a banki belépéshez szükséges minden adatot. Váljunk. Tehát így konkrétan így, gyerekek, én nem tértem magamhoz. Órákig nem tértem magamhoz, hogy mi a fasz van. Tehát, hogy és akkor nyilván a főfelhasználók adatait adjam meg a számlázónkhoz, mert ugye mi a Navét használjuk, ahhoz adjam meg a főfelhasználó adatait, ahol egyébként van technikai felhasználó, tehát ott abszolút hozzá lehet adni a könyvből, tehát ott biztosítva van. És így először próbáltam finoman rákérdezni, hogy bocsáss már meg, de ez hogy érted? Tehát ez biztos, hogy ezt akartad te kérni? Tehát, hogy ez tudja, hogy erre van neked szó? Tehát így próbáltam először finoman, egy e-mail erejéig még azért megadtam az esélyt neki, hogy módosítson, vagy nem tudom, vagy hogy én vagyok a hülye, tehát hogy valami. Hát nem, hát ez higgyem el, hogy ez így van. Ez tök jó, ezeket adjam meg, igen, amiket ő kért, és így. És akkor elgondolkodsz, hogy most ez az ember mit csináljál? Tehát ugye főleg informatikusként. Tehát, hogy még véletlenül értesz is hozzá. Jobban, mint ő. És így, hogy magyarázd el ennek az embernek, hogy ha ő ezt rendben lévőnek tartja, akkor ő konkrétan nem normális. Tehát ez nem épelmélyű ember, aki azt rendben lévőnek tartja, hogy egy vadidegen ember majd ő rábízza ezeket hát, és akkor volt azt felszólta, hogy nyugi, nem fogok számlákat kiállítani, meg ilyenek. Ja, de ez össze már pont egyébként nem ő volt, talán az már az új könyvelőnk volt azért, mert el van cseszve a technikai könyvelő hozzáadása a NAV-nak a számlázó felületén úgy, hogy nem tudod kivenni neki azt, hogy számlákat tudjon előállítani, azt a jogot nem tudod kivenni. Muszáj ezt a jogot odaadni, ami nonsens. Tehát a könyvelő milyen alapon állít ki számlákat a nevembe? Hogy milyen alapon meg törölhet is persze. Nem törölhet. Mi törölhetünk? A vállalkozás tulajdonosa törölhet, kész. A fő felhasználó törölhet, kész. És ez el van baszva a NAV-nak a felületén. És akkor ezt már az új könyvelő írta egyébként, aki most van, és egyébként akivel meg vagyok elégedve, meg ő már nem két ilyen fasságokat. Tehát ő tisztában volt vele, hogy hogyan kell csinálni ezeket a dolgokat, hogy van technikai, meg minden szar, de mindenhol megvan ez oldva, vagy a könyvelő hozzáférése. És nem azt használták a könyvelők. Nem azt használták, és a mai napig még nem azt használják, és amikor ez most megszűnik, ez az ügyfélkapu plusszal meg a dáppal, hiszen az autentikátor app csak egy telefonról működik, vigyázz, egyébként simán oda fogják adni, simán. Ezt most mondom, hogy a vállalkozók oda fogják adni, tehát hogy a könyvelőnek a telefonján lesz az autentikátor app, ezt most mondom, ez biztos. Ez biztos. Hát gyerekek, hát idióták. Tehát most erre nem tudok mit mondani, seg hülyék, egész egyszerűen ez van, oda fogják adni, tehát és a könyvelő fog tudni belépni, azt már legfeljebb hívogatják a könyvelőt, hogy mondd már most a friss kódot, ha be akarnak ők lépni, de jellemzően ők nem akarnak be. Szóval döbbenetes ez a sötétség, gyerekek. Tehát olyan sötét ez az ország, hogy ez embertelen. A népe, nem az ország, a népe egy sötét szar. Gyerekek, én már 51 éves vagyok, nekem már nincs ez türelmem ez a néphez, tehát egész egyszerűen rettenetes. És mondhatjátok, hogy lenézem ezt a népet. Igen, lenézem. Okkal és joggal. És minden egyes videómban megindoklom, hogy miért. Úgyhogy nem lehet engem azzal vádolni, hogy mert én csak fröcsögök, meg milyen dolog már ez. Nem lehet. Mert hogyha megindoklom, és az észszerű, elfogadható érv, akkor igenis el kell fogadni. És ezt pontosan tudjátok ti is. Szerintem, akik a videóimat nézitek, pontosan tudjátok, hogy igazam van. Jó? Tehát valószínűleg ti nem tartoztok ezek közé. Tehát lehet valamihez nem érteni. De akkor annak mi a menete? Nem értek a villanyszereléshez, fogom, kihívom a villanyszerelőt. Nem igaz? Nem értek
tököm tudja mi ez, kihívom az embert, megcsinálja, azt le van tudva. Tehát bassza meg. Tehát nem értek hozzá, hogy most nem értek egy szót se ebből, amit nem is értek, hogy ezen mi a fasz nem értenek egyesek, mert ez annyira egyszerű ez az egész, hogy az borzasztó. Tétezzük fel, hogy túl bonyolult valakinek, higgyétek el, meg tudom érteni, és nem ezt az embert hülyézem. Nem ezt az embert hülyézem. Azt az embert hülyézem, aki ezek után még meg fogja azt csinálni, aki eddig is odaadta a jelszavát, meg a felhasználóvét a könyvelők, és ezek után is oda fogja adni. Na azt a könyvelőt meg egy aljas szemétládának hívom, aki meg el fogja ezt kérni. Meg arra fogja sarkalni az ügyfeleit, hogy adják oda neki a izét. Egyébként nem tudom, hogy fogja megoldani. Hát mondjuk az autentikátor abban hozzá tudja adni mindegyiknek a... Csak ugye mivel ugyanúgy ügyfélkapun lesz, nem tudom, hogy azt meg tudja csinálni, hogy hozzá tudja adni, de ugye nem fogja tudni, hogy melyik hova tartozik, mert ugyanaz lesz odaírva. Tehát nem fogja tudni. Tehát hála az égnek, ez egy jól átgondolt rendszer erre, hát a dápot meg végképp nem fogja. Bár ugye a dápot, hogyha az ugye nagyon veszélyes lesz, mert hogyha a dápot fogják odaadni, akkor konkrétan a személyiségüket fogják odaadni a könyvelőnek ezek az idióták. Mert nem tudok jobbat mondani az ilyen emberre. Mert annyit neki is tudnia kéne, és ez az ember az, aki a legjobban focsokatta, hogy online ellopják az adataimat, nem üzülök sehová, mert online ellopják az adataimat, majd odaadja így önkéntes dalolva, mert annyira ergye szegény. És kurva sokan, gyerekek, fú, 10 000-ével, meg 100 000-ével, oké? Tudjátok, hány könyvelő van? Sok-sok ezer könyvelő van Magyarországon. Én tudom, foglalkozok a könyvelőkkel olyan szinten, hogy megvan a Magyarország könyvelőjének adatbázisa, az összesnek, az adataival, ez publikus egyébként, ezt a könyvelők közül sem tudják, csak nagyon kevesen, hogy ez full publikus. Több ezer fős könyvelő csoporton van Facebookon, 3, illetve hát mindegyik ugye mással foglalkozik, de könyvelők vannak fönn benne, tehát ugye van, ahol lehet tőlük kérdezni, van ahol csak a regisztrált könyvelők, stb. Mindegy, 3. Higgyétek el, hogy autentikus forrás vagyok a témában. Plusz informatikusként. Higgyétek el, hogy van rálátásom a témában, sokkal több, mint egy sima könyvelőnek. Sokkal több rálátásom van. Mert ő egy csomó mindent fel sem fog, hogy mit csinál. Tehát az a könyvelő, aki ezek után, gyerekek, elkéri az ügyfelétől ezt, arról nem beszél, hogy szakmailag egy rakás szar. Ugyanis ennek biztosítva van a megfelelő, jogszerű megfelelő hozzáférése a könyvelőnek, és akkor itt hadd lapozzak már ide le. Miért történik ez a változás? Itt olvassátok el, könyvelőknek kötelező, többiek, akiket érdekel, olvassák itt ezen a linken. Tehát információink szerint a gazdálkodó szervezetek elektronikus kapcsolattartásának megvalósítására alakult ki az a rossz gyakorlat, szép finoman fogalmazás, hogy a könyvelő a gazdálkodó szervezet képviselőjének, esetleg a könyvelő iroda vezetőjének ügyfélkapus azonosítójával intézte elektronikusan az ügyeket, ahelyett, hogy meghatalmazottként járt volna el. Ez a megoldás azonosítási és adatvédelmi szempontból aggályos, finom kifejezés megint csak, ezentúl jogsértő. Magyarul, bazd meg, törvényt sértesz, kedves könyvelő. Comprende? Tehát konkrétan bűnözöl. Oké? Okay? Bűncselekmény. Fogd föl, felejtsd el, fejezd be. Oké? Okay? Meghatalmazással dolgozunk, kedves könyvelők. Meghatalmazással. Oké? Okay? A meghatalmazásban lehet szabályozni azt, hogy, tehát tudja szabályozni a meghatalmazó azt, hogy mivel tehát hogy mihez biztosít neked hozzáférést, ezt lehet finoman szabályozni, tehát ki lehet választani. Az officially, normális, jogszerű, törvényes megoldás. Úgyhogy most szólítalak fel, kedves könyvelőtársam, aki látta az előző videót, elmondtam, hogy szakmám a könyvelőség, úgyhogy mondhatom, hogy kollega, felszólítalak rá, meg informatikusként jobban értek hozzá, mint te, most szólítalak fel rá, hagyjál föl ezzel a gyakorlattal. Mert úgy egyébként undorító. Egyébként. Tehát én rosszul vagyok tőle, meg szerintem bármelyik informatikus, aki valódi informatikus, az meghallja ezt, és eltetje szerint, hogy ez van, tehát van még ilyen hülye a világon 2025-ben, és van, basszátok meg. Kurvára fejezzétek be. Nagyon dühös vagyok emiatt. Nagyon dühös. És akkor pláne ugye, amikor a könyvelő engem néz hülyének, hogy tehát ez egy
bevett gyakorlat, hát én vagyok a hülye, még vigyorog, küldi a smiley-t, hogy vigyorog rajtam, hogy vagy nem tudom, értitek, tehát úristen, és magyarázd el ennek az ergya szerencsétlennek, hogy bazd meg nem, egyáltalán nem ez a normális, kurvára nem normális, hanem kurvára normálatlan, amit csinálsz, térjél magadhoz, és akkor, várjatok, egyébként a végére meg tudtam vele értetni. Ugyanis megfordítottam. Mondtam neki, hogy oké, tételezzük, hogy én könyvelek neked. Na, küld el ezeket az adataidat. Hát, mondom, most már kezded érteni, hogy mi a problémám? Értitek? Tehát ez nagyon-nagyon sokszor segít, amikor megfordítod. Tehát amíg valaki nincs abban a helyzetben, addig ő kibic, őt nem érdekli, hát így van, az kész. Fogadd el, az jó van az úgy. Ez a jó magyar, igazi, jó van az úgy. Értitek? De gyűlölöm ezt is. Na mindegy, a lényeg az, hogy bárki nem ért meg valamit, mert ő nincs abban a helyzetben, fordítsd meg. Hozd abba a helyzetbe. Legalább gondolkodás szintjén. Gondolkodjon már el rajta, hogy ő odaadná az adatait bárkinek. Ő ezeket a belépéseket csak úgy így egy vadidegennek. És teljesen mindegy, hogy van egy tessék-lássék szerződésed, sokszor másolt aláírással érted, meg ilyeneket dobnak oda a könyvelők. Iszonyatos könyvelők vannak. Tehát gyerekek, az a szakma is úgy felhígult, de már nem most, évtizedekkel ezelőtt. Hát nekem volt olyan könyvelőm vidéken, még ott éltünk, volt olyan könyvelőm, aki konkrétan megkérdezte, hogy ő mit kezdjen a metrószámlával. Kérdeztem neki, hogy úgy, de ismerős neked a repiköltség fogalma? Vagy hogy mit kezdjen vele, mert hogy étel van rajta, meg mit tudom én. És akkor mondom, oké, repiköltség. Ugye, hát akkor még fiatalabb voltam, közelebb álltam a könyvelő, tehát a végzettségemhez, vagy hogy mondjam, tehát akkor még azért jobban fejembe voltak dolgok, hát nyilván ma már egyáltalán jó formán, nem csak amit ugye napi szinten kell tájékozódnom a vállalkozás miatt, és akkor mondom, repiköltség úgy megvan? Egyébként 5% volt aztán később, aztán, hogy most pont akkor, mikor ő megkérdezte, ez még nagyon az elején volt, azt nem tudom. Repiköltség? Mert mondtam neki, hogy minden számlát, amit elküldök, számoljál el. Ugye ez volt az instrukció. És ezért nem értette, hogy most a metrós számla mit keres itt. Mert hogy azon csak étel van. Mondom, és? Üzleti vacsorán voltunk. Üzleti vacsorához készítettük elő az alapanyagok, kellettek, stb. Meghívtunk egy üzleti partnert. Egyébként többször sor került rá, elmondanám, és ugye csak nem mindig tudtuk elszámolni, nem mindig számoltuk el, mert nem voltunk, vagy nem volt rá mód már később, meg mondom, aztán 5%-ra csökkentették, meg mit tudom én. Tehát a lényeg az, hogy nem mindig számoltuk el, de megvolt, tehát voltak ilyen alkalmak, csak nem mindig pont akkor, tehát ilyen csúszások voltak. De ettől függetlenül teljesen mindegy, azt el lehetett igenis, jogszerűen el lehetett számolni. És a lényeg az, hogy nem tudta a könyvelő. És nekem kellett, megmondom, most ha történetesen nem vagyok könyvelő végzettségű, akkor mi a faszom van? Egy sima, egyszerű, laikus vállalkozó azt mondta, hogy jó, hát akkor ne számoljuk el. És egy csomó költségtől elesett volna, tehát egy csomó költség elszámolásának a lehetőségétől elesett volna a vállalkozó. És elesett volna, gyerekek, a könyvelők tudatlansága miatt annyi vállalkozó szop Magyarországon, meg egyébként a vállalkozó tudatlansága miatt, mert ezt mindig elmondom, amikor vállalkozásról van szó, vagy vállalkozókkal beszélek, vagy vállalkozókhoz beszélek, hogy gyerekek, ha vállalkozó vagy, akkor neked kell tudni mindent, és nem a könyvelőre hagyatkozni. Világos? Tehát nem azért fizetsz neki, hogy ő tudja jobban, azért fizetsz neki, hogy ha véletlenül nem tudod, vagy egyébként mit tudom én, meg hogy könyveljen, tehát végezze a könyvelést megfelelően és jogszerűen, nagyon fontos, ami már megbukik azzal, hogyha te azonosítóddal lép be az ügyfélkapuba, mert az onnantól már nem jogszerű. Elmondanám, hogy konkrétan bűncselekmény, ami nem jogszerű, az törvényellenes, ergo bűncselekmény és büntetendő. Mert gyakorlatilag, ugye itt azt hiszem ez taglalja is, hogy birtoknak számít. És akkor gyakorlatilag birtokháborítást követsz el. Ennyi. Tehát valahogy itt le van írva, majd olvassátok el, akit érdekel. Szóval vágesz? Tehát neked, tehát egyet kell érteni a vállalkozásodért, tehát egyéni vállalkozóról beszélek, egyedül te felelsz. Ha betéti társaságod van, akkor teljes vagyonoddal te felelsz az összes tag, beltagokról beszélek, a kültag az szerződéssel külön szabályozott, de ezt már egyébként beszéltem a cégformákról, ha Kft., akkor az a Kft. Vagyonával felel, viszont minden tag. Oké? Tehát egyetemleges a cégeknél ez a történet, míg az egyéni vállalkozónál is egyetemleges, tehát ott is ingetgatjáddal felelsz, de ott csak te vagy egyedül. Oké? Mindenért te felelsz, ergo nincs az, hogy hát meg a könyvelőm, meg így, meg úgy. Nincs az. Nem, hát meg a könyvelőm, baszkikám, te. Hát meg te vagy hülye.
Mert hogyha ezzel nem foglalkozol, akkor ne legyél vállalkozó. Tehát lehet, hogy te rohadt jó vagy abban, rohadt jól értékesítesz valamit, nem tudom, vagy rohadt jó vagy abban, amit csinálsz, nagyon jó a szolgáltatásod, de hogyha nem vagy tisztában a dolgokkal, előbb-utóbb meg fogod ütni a bokádat, és hiába hibáztatod a könyvelőt, rögni fog a markába, őt nem fogja ez érdekelni. Oké? Okay? Nincs felelősségbiztosítása, nem is komoly könyvelő egyébként akkor, tehát ott biztos, hogy akkor elfogja valamit biztos elbasz. Csak te nem veszed észre. Legfeljebb nem fogsz tudni róla. Tehát a lényeg az, hogy ha nincs felelősségbiztosítása, akkor nagy bajban lehetsz, és többet bukhatsz az egészen, mint hogyha kicsit többet fizetsz neki, és akkor édes Istenem, akkor a felelősségbiztosítás terhéig, vagy a keretéig addig te legalább védve vagy valamilyen szinten. Oké? Okay? Tehát olyan könyvelőt válasz, akinek van felelősségbiztosítása. Ezt már így vállalkozónak mondom, nyilván nem a könyvelőnek. A könyvelőknek meg az, hogy kössenek felelősségbiztosítást. Védjék az ügyfeleiket és magukat is. Mert ugye ebből nyilván per lesz. Tehát nyilván a vállalkozó nem fogja annyiba hagyni, ha te elbasztál valamit, és amiatt okoztál neki kárt. Ez az ő felelőssége valóban, viszont be fog perelni, tehát ugyanúgy, mint egy alkalmazottat, tehát egy alvállalkozó vagy, ugye számlás vagy, szerződéses vállalkozó vagy ebben a történetben, és bizony be fog perelni, mert ettől függetlenül nem teljesítetted a szerződést, szerződés szegést követtél el, az pedig abszolút polgári peres eljárás keretébe tartozik, úgyhogy beperel, mint a szart, és egyébként el is veszítheted. Főleg, hogy ezt tudja is bizonyítani. És hát basszus, ott a könyvelés, amit valószínűleg beadtál, hogyha el lett cseszve, és azt már módosítani is tudsz, és gyakorlatilag az bármikor bizonyítékként szolgál, hogy te cseszted el. Meg a NAV-nak a dolgai, kommunikációja. Jó, hagyjuk, mert már nagyon elkanyarodtunk, jó? Tehát a lényeg az, kedves könyvelők, bocsánat, ha kicsit mérges volt, tehát kicsit vulgáris voltam, de iszonyatosan mérges vagyok erre, hogy ez a helyzet Magyarországon, mondom, letajom, hogy külföldön mi van, lehet, hogy még rosszabb, nem érdekel, meg hogy Afrikában mi van, nem érdekel, meg hogy a Holdon még levegő sincs, nem érdekel, mert ilyenekkel lehetne jönni, hogy legalább itt van levegő. Tehát miről beszélgetünk? Itt élünk, engem ez érdekel most, oké? Okay? Hogy itt szarok a könyvelők nagyon nagy része, sajnos azt kell mondjam, hogy egy szűk réteg az, aki normális, ami azt jelenti, hogy normálisan meg mindennel tisztában van, ami nincs, tehát szerintem olyan könyvelő nincs, de tovább képzi magát, eleve jól képzett, eleve van felelősségbiztosítása, eleve meghatalmazással dolgozik, már a szerződése is, hát tökéletes megint csak nincs, azt mondom, olyan szerződéseket láttam, hogy felakadt a szemem, de ami jó, hogy a szerződésekkel kapcsolatosan azért nagyon sok könyvelő rugalmas, és szokta közölni, hogy amúgy még beleírhatjuk, hogyha még van valami, vagy ilyesmi, ahhoz viszont azt kell, hogy már az első kommunikációk során lássa azt, hogy te képbe vagy. Oké, tehát én azonnal, már a könyvelő keresésnél, tak, ezt kell tudnod. Föl van sorolva. Ha ezt nem tudok, kérlek, ne jelentkezz, ne raboljuk egymás idejét, nagyon szépen megköszönöm, nem rabolod az időmet, meg én is a tiédet, de ezeket kell tudnod. Én így találtam egyébként rá erre a könyvelőre, aki most van. Oké? Tehát, és meg vagyok vele elégedve, gyakorlatilag minden tekintetben, pont annyit kommunikál, amennyit kell, nagyon szorítkozik a lényegre, stb. Nincs múzolás, meg ének, mert nem azért alkalmazom, hogy múzoljunk, nem azért fizetek neki, hogy eldumcsizgassunk jópofán, ami bármilyen szakmai dolog van, fordulatok hozzá, segít, stb. Meg mindent meg tudunk vele beszélni, és mindent azonnal akceptált, és azonnal átlátta azokat az egyébként viszonylag bonyolult megoldásokat, amiket alkalmaztunk az előző könyvelő időszakában, amit iszonyatosan megszenvedtem vele, mert mondom, nekem kellett kiképezni. Meg nyilván mondjuk annyit ő megcsinált, annyi jó volt benne, hogy odafordult másokhoz. Tehát komolyabb könyvelőktől megkérdezte csoportokban, meg mit tudom én, meg navosoktól, meg minden volt. Azért a másik, hogy tehát megint csak az a jó könyvelő olyat válasz, akinek van navos kontaktja, ez nem árt. Legyen navos kontaktja bármi, ott dolgozik egy barátnője, rokona, családtagja, szomszédja, akárki. De tud hozzá fordulni, kérdezni kell valamit, ez kurva fontos. Nagyon fontos. Jó, ez majdnem kihagytam, de ez rohadtul fontos. Tehát ez már egy ilyen vállalkozó szekció kezdett lenni itt. No, jó, tehát azért mondom, hogy ezeket, és már rögtön az elején kommunikált le, hogy neked elvárásaid vannak, és már olyan ne is jelentkezzen, aki ezt nem tudja teljesíteni. Tehát például nem tud e-mailben kommunikálni. Analóg.
Tehát, hogy neked postázgatni kell. 2025-ben, tehát gyerekek, postázgatni, mi a fasz? Mit keresek a postán? Semmi, gyerekek, nem is tudom, mikor voltam utoljára postán. 10 éve? Nem tudom, tehát egyszerűen nem. A postát akkor akarok látni, mikor a hátam közepét. Kőkorszak. Nem megyünk vissza, csak előre. Oké? Nem megyünk vissza. Fejlődünk még akkor is, ha a fejlődés sok problémát hoz magával, lásd AI. Itt zárom le a történetet, ezt könyvelőknek kötelező anyag, többiek, főleg, és vállalkozóknak sem árt. Tehát azért a vállalkozónak is kötelező, jó, mondjuk úgy, tehát vállalkozóként is nyilvánvalóan tájékozott akarsz lenni, akkor hajrá. Jó. Azt hiszem, hogy bőven sok mindent kell vágnom ezen a videón, úgyhogy még az hátra van, és ma ki kell menni a videónak, hogy stimmeljen a dátum, ugye, hogy ne holnap kerüljön ki, mert az már problémás, úgyhogy hozzáfogok a vágáshoz. Szevasztok!